Önök a város legfontosabb híreinek, eseményeinek összefoglalóját, a Pécs TV híradóját látják. Köszöntöm nézőinket! A nagybányaréti külfejtéses bánya tervezett megnyitása a környék lakóiban erős ellenérzést keltett. Érdekképviseletük a Pécs Kelet Érdekvédelmi Fórum tegnap tartott lakossági összejövetelt, ahová az önkormányzat képviselőit is meghívták. A 20 ezer érintett lakóból nagyon sokan jöttek el kíváncsian, talán figyelembe veszik érveiket, kívánságaikat. A lakosságnak akkor lenne megnyugtató, hogyha nem indulna be és nem nyitanák meg a bányát. Ha a megnyitás elkerülhetetlen, az ezen a területen való szénszállítást végképp nem tudnák elviselni a polgárok. Remélik, hogy adódik egy más megoldás az energiahordozó beszerzésére. Nyilvánvaló minket is érdekel, hogy mi lesz ennek a vizsgálódásnak az eredménye, de hát azt azért el kell ismerni, hogy a mérleg másik serpenyőjében is azért komoly és racionálisnak tűnő érdekek vannak. A nagybányaréti külszíni fejtés megindulásával igen nagy kárra számít a környék lakossága. Így értékben felmérni nem tudjuk, de azt már most érezzük, hogy a lakásokat, itt a házakat nem lehet eladni, egyáltalán vevő nem is jön a területre, tehát már leértékelődött, ez egy alárművelt bánya terület jelenleg is. Itt a mozgások tovább történnének a robbantások által, úgyhogy a károkat mi pillanatnyilag felmérni nem tudjuk, de itt inkább most pillanatnyilag az erkölcsi kár, ami érint bennünket. Ugyanis itt a nagy része a bányában dolgozott, abból szereztük meg a kis vagyonunkat, és egészségileg tönkrementünk, és most még a lakásaink, a házainkat is úgy érezzük, hogy esetleg fel kell áldozni. A Pécs-Kelet Lakossági Érdekvédelmi Fórum fokozott figyelmet kíván fordítani arra, hogy a külfejtéses bánya megnyitása valóban előnyösen befolyásolná a lakosság érdekeit. Egy esetleges vészhelyzetben Pécs városának élelmiszerrel és zacskós vízzel való ellátása biztosított. Jelentette ki dr. Toller László polgármester a Város Védelmi Bizottságának tegnapi ülése után. Mint a polgármester elmondta, az ülés témái között szerepelt a vészhelyzet elemi csapás esetén a lakosság víz, gáz, energia és alapvető élelmiszerekkel való ellátása mellett Pécs régóta hiányzó szmogriadó tervének megvitatása is. Neki látott az önkormányzat korában a szmogriadó terv elkészítésének, ez a törvényi háttétel biztosítva volt, a szakhatósági véleményeket előzetesen begyűjtött az önkormányzat, egy kicsit a rendeletkészítésnek az üteme csúszott el az elmúlt időszakban, és exakt együttműködés hiányában talán a rendelet előkészítésnek is volt több szubjektív akadálya. Nagyon becsomagoltam, a lényeg az, hogy a kölcsönös információk nem mindig álltak rendelkezésre. Védelmi Bizottság ülésén tisztáztuk az alapkérdéseket és a határidőket, mert ez hiányzott. Május 30-ig kell a közgyűlés elé terjesztenünk a szmogriadó tervet, illetve az ezzel kapcsolatos önkormányzati rendeletet, és június 30-ig, tehát egy hónap múlva az összes intézkedési tervet mellé rendeljük. Tehát, ha minden jól megy, a nyári szmogokat már az új tervek szerinti cselekvési program alapján fogja kezelni a város, és végre megnyugtatóan rendeződhet az az eddig megoldatlan állapot, hogy a hosszantartó erős szmog esetén a város vezetése nem igazán tudta leállítani a legfőbb szennyező cégeket. Még javában tart a farsangi szezon. Ilyenkor legalább egyszer mindenki elmegy egy bálba, vagy ha teheti, részt vesz egy kisebb ünnepségen. Az Alkotmány úti idősek otthona hétfőn rendezett farsangi mulatságot. Ez az ünnepség csak egy a sok közül, hiszen az időseknek rendszeresen tartanak hasonló rendezvényeket. A szórakozási lehetőségekből nincs hiány. Videóvetítés, kézimunkaszakkör, felolvasás is szórakoztatja az otthon lakóit. Itt nagyon kellemes programok vannak, sétálunk itt a környéken, ha szép idő van, és nagyon kellemesen telik el az idő. Beszélgetünk, mesélünk, és így meg is könnyebbülünk a gondjainktól. 65 lakója van az intézménynek, ebből 16-an nincsenek ágyhoz kötve. Szinte minden lakó a század első harmadában született, nekik a szórakozáson kívül másra is szükségük van.
Szegények vagyunk, hát végül is igyekeznek a feletteseink is mindent megadni, amit lehetséges, de vissza kéne állítani azt a régi rendet, ami valamikor is volt, hogy bizonyos támogatókat keressen minden intézmény, többek között a miénk is, mert úgy érzem, hogy ez nem csak állami feladat, hanem minden állampolgár kötelessége, hogy ezek az öregek, akik végül is előttünk dolgoztak, vagy értünk dolgoztak, hogy ők is olyan ellátást kapjanak, ami egy békés, nyugodt öregkort eredményezhet részükre. Ezt az otthont nem alapítvány üzemelteti, így sokkal nehezebb helyzetben van, mint társai. A pénzen kívül sok mindenre szükség lenne, textíliákra, kórházi és egyéb berendezésekre, valamint gyógyszerre. A szponzorok néha azért tudnak segíteni. Most a farsangi ünnepségen egy kisebb mennyiségi üdítő adománynak is örültek a nyugdíjasok. Idei első ülésért tartotta Pécsett a Baranya megyei munkaügyi tanács, melyen többek között megtárgyalták a szakképzési bizottság tagjaira vonatkozó javaslatokat is. A tanács megtárgyalta ez évi munkatervét, a munkaerőpiaci alap decentralizált foglalkoztatási alaprészének 99 évi felhasználásának irányelveit, valamint a pályakezdők munkaerőpiaci helyzetét a megyében. Ez az elemzés, amely most már 6.-7. éve készül Baranya megyében, a frissen végzett, középfokú iskolákban frissen végzett pályakezdőket vizsgálja. Azok közül is azokat, akik munkanélkülé váltak, mi az oka a munkanélküliségüknek, hogyan döntöttek, amikor és hogyan ítélik meg a döntésüket, amivel iskolát, szakot, szakmát választottak. Azt vizsgálta meg az az elemzés, és ezt a munkatanács is megvitatja, hogy a középfokú iskolák szakosítása és létszámtervei megfelelnek-e Baranya megyében a munkaerőpiac igényeinek. Ez az elemzés mintegy 60 oldalon ezt próbálja feltárni. Ezt az elemzést meg fogják kapni középfokú iskolák, illetve az őket fenntartó önkormányzatok, azzal a céllel, hogy a döntéseikhez ezt fel tudják használni, illetve a kivonatát megkapják az általános iskolák is, hogy a gyerekek pályairányításában ezeket a fontos bukkanókat és gondokat a gyerekekkel, szülőkkel tudják ismertetni. A megyei munkaügyi tanács ezen kívül még tárgyalt pályázati felhívásokról a foglalkoztatási szempontból különösen nehéz helyzetben lévő térségekben munkahelyteremtő beruházás támogatására, valamint tájékoztatót hallgatott meg a cigányság élethelyzetének javítására vonatkozó középtávú intézkedési csomagban foglalt feladatokról. A Messzesi Általános Iskola az elsők között jelentkezett a pécsi iskolák közül a DADA program megvalósítására. A rendőrség oktatással foglalkozó csoportja az amerikai programot a biztonságra való törekvéssel, valamint a személyiségfejlesztéssel egészítette ki. A DADA program a rendőrség biztonságra nevelésének iskolai programja. Az oktatók minden esetben egyenruhás rendőrök. Az egyenruha, én úgy gondolom, hogy még a mai napig is tiszteletet parancsol a gyerekek körében, talán sokkal inkább elfogadják egy rendőr tanácsait a saját biztonságok érdekében, mint egy olyan emberét, akivel nap mint nap találkoznak. Az alsó tagozatos diákok évi 6-7 foglalkozáson vehetnek részt, míg a felső tagozatosok 7-8 alkalommal részesülhetnek évente a DADA program iskolai oktatásában. 6. éve, hogy a különböző általános iskolákban folytatjuk ezt a programot, mi úgy látjuk, hogy azok a gyerekek, akik a DADA programban részesülnek, kevésbé vannak kitéve veszélyeknek, mint azok a gyerekek, akik erről a programról talán még nem is hallottak. Mi kívülállóként szemléljük a programnak a megvalósulását, és érezzük a gyerekeknek ennek az ilyen irányú megfogalmazását és a megelőzését tulajdonképpen, ami az alkohol, a droggal, és ami veszélyeztet és körülveszi a tanulóinkat kint az élet a különböző területein. Rendőrségi adatok szerint Pécsett a 17-18 éves korosztályig bezárólag a diákok 35%-a már kipróbálta, illetve él a különböző drogokkal. Kizárt, hogy én valaha is kipróbáljam ezt. Kizárt. Miért mondod ennyire határozottan? Azért, mert láttam a következményét tévében is, meg mindenhol, hogy mit tesz az emberekkel, és nem akarom, hogy velem is ez legyen. Ha belebotlik, biztos bejön, mondják egyes kereskedők. Mások viszont úgy gondolják, minél színesebb, cirádásabb egy tábla, annál nagyobb reklámértékkel bír.
Egy a közterületekről szóló 1997-es önkormányzati rendelet szabályozza részletesen, hogy milyen úgynevezett mobil megállító és tájékoztató táblákat láthatunk a városban. A kereskedőknek nem csak a táblák elkészítéséért kell kifizetni súlyos ezreket, de ráadásul a közterület használati engedélyeket is évente kell megújítani. Van egy formanyomtatvány, egy kérelem formanyomtatvány, ezt értelemszerűen ki kell tölteni, és a szükséges mellékleteket kell hozzá csatolni, ilyen például a helyszínrajz, a táblának a mérete, anyaga a különböző műszaki adatai, a működési engedély. A történelmi belváros természetesen külön kategóriába tartozik, ugyanis a turisztikai látványosságok és műemlék jellegű épületek miatt kiemelt védettséget élvez, azaz a tábláknak meg kell felelni bizonyos városképi követelményeknek. A szabályok betartását rendszeresen ellenőrzik mind a közüzemi RT munkatársai, mint pedig a közterület felügyelők. Tegnap délután a család, a barátok, egykori kollégák a város és a megye vezetői búcsúztak Horváth Lajostól a pécsi központi temetőben. Horváth Lajos 1926-ban Pécsbánya-telepen született. Ciszterci rendi gimnazista éveinek a II. Világháború vetett véget, majd Tímár segédből a megyei tanács tervosztályának munkatársa lett. Néhány év múlva már a tanács elnök helyettesévé választották. Közben szakadatlanul tanult és törődött másokkal. 1971-től 89-ig állt a megyei tanács élén. Városi és megyei vezetőként, majd országgyűlési képviselőként is Pécsért és Baranyáért küzdött. Az aprófalvak megmentéséért, a községek megyei érdekképviseletéért, a bányászokért és a sport megbecsüléséért. És még ki tudja, ki képes számon tartani, mennyi mindenért, mennyi mindenkiért. Hányan tartoznak hálával és tisztelettel, emberségéért, bölcsességéért, józanságáért. Horváth Lajos valószínűleg az elmúlt évtizedek egyik legnagyobb formátumú személyisége volt meggyőződésem szerint, és az itt elhangzott búcsúztató beszédek tartalma szerint is. Ő volt a nagy közösség formáló, a derűs, a jókedvű, a szervező és a másik embert feltétlenül tisztelő, a másik véleményt is feltétlenül tisztelő ember. Nagy példakép, tehát ilyen szempontból is mindannyiunk számára. Ő volt az, aki a rendszerváltás éveiben Pécset és Baranyában a kerekasztal tárgyalásait vezette. Nagy részt neki is köszönhető, hogy itt békésen, kulturáltan történt meg a rendszerváltás. Sokan gyűltek ma itt össze, sokan szerették a városban, a megyében, az országban, mindenütt. A pécsi központi temetőben a család, barátok, egykori kollégák, a város és a megye vezetői kísérték utolsó útjára Horváth Lajost. Mindannyian kegyelettel és tisztelettel búcsúzunk. Önök a város legfontosabb híreinek, eseményeinek összefoglalóját, a Pécs TV híradóját látták. Rövidesen időjárás jelentéssel és tőzsdei információkkal jelentkezünk. Maradjanak velünk, rögtön visszajövünk. Időjárásunkat egy Magyarországtól keletre örvénylő ciklon alakítja, melynek hatására ma változóan felhős időre számíthatunk. A levegő hőmérséklete reggelre mínusz 8 és mínusz 5 fok közé süllyed. A délután folyamán rövid időre a nap is kisüt, csapadék legfeljebb egy-egy hullzápor formájában fordulhat elő. A nyugati szél időnként élénk lesz. A hőmérő higanyszál a napközben mínusz 3 és plusz 1 fok közé emelkedik. És most a legfrissebb tőzsdei információk következnek a Duna Invest jó voltával. A vonalban Rozsvai Zsolt, befektetési tanácsadó. Üdvözlöm! Jó reggelt kívánok, köszöntöm a televízió nézőket. A részvényárak esésével indult a hét a budapesti értéktőzsdén, a BUX Index 105 pontot, azaz 1,65%-ot csökkent és 6327 ponton zárt. Csökkent a MOL és az OTP ára, előbbi papír 55, utóbbi 400 forintot esett. Stagnált viszont a MATÁV 1332 forinton zárt. Csökkentek a vegyipari részvények is, a TVK 2%-ot esett, a Borsod Chem viszonylag jobban tartotta magát, mindössze 20 forinttal zárt alacsonyabban.
A gyógyszergyári részvények az átlagosnak megfelelően mintegy 1,5%-kal estek vissza. Folytatta viszont napok óta tartó szárnyalását az Antenna Hungária részvény, újabb 800 forintot, azaz 20%-ot erősödött. Zsolt, mi történt a nemzetközi piacon? Vegyesen zártak a nemzetközi tőzsdék, itt most a nyugat-európai tőzsdékre gondolok. Frankfurtban a DAX Index 9 pontot esett, míg a párizsi tőzsde 5 ponttal zárt magasabban. Londonban a FTSE Index 74 pontot emelkedett. Zsolt, köszönjük szépen a friss információkat, várjuk a déli jelentkezését is. Viszontlátásra! Rák ellen az emberért, a holnapért. Hívj, ha segítenél, és hívj, ha segítsünk. És most kérem, velünk együtt hallgassák meg, milyen műsorral várja ma reggel, illetve a nap folyamán önöket a Fordán Rádió, a Város Rádiója. A vonalban Rab Ferenc, a Fordán Rádió ma reggeli műsorvezetője. Szervusz! Szia, jó reggelt kívánok, köszöntöm a Pécs TV nézőit is. Természetesen, mint minden hétköznap, ma is reggel 7-től 9-ig forog nálunk a hírkerék, a szerkesztője ezúttal Szabó Ferenc. Szeretnék néhány témát a nagy kínálatból ajánlani a figyelmükbe. A Baranya megyei földhivatal is besegít a közeljövőben a budapesti földhivatal munkavégzésébe. Hogy miért és miben tud segíteni, erről dr. Rigler Péter, a Baranya megyei földhivatal vezetője fog nekünk beszámolni. Tegnap este a Tudomány Egyetem rektori épületében egy új folyóiratot mutattak be. Erről Békési Gábor, a JPTE Hallgatói Külügyi Bizottság tagja és a Lengyel Kulturális Napok egyik szervezője fog beszámolni. Magyarországon több százezer pánikbeteg vár ellátásra. Vidéken jelenleg Salgótarjánban, Szombathelyen, Győrben, Székesfehérváron és Szegeden oktatják a családorvosokat a betegség ellátására. A konzultációs alapítvány képviselői február 26-án Pécsre érkeznek, hogy a pánikbetegség gyógyításának képzésére felkészítsék a családorvosokat. Hol és hogyan működik ez az új egészségügyi hálózat, ezt majd megtudhatjuk Rajnai Zsuzsannától, a Potek Közegészségtani Intézetének szervezőjétől. Tehát nagyjából ilyen témák várják, és ehhez hasonló témák várják a hírkerék érdeklődőit 9 óráig itt a Fordán Zengő Rádióban. Hírekkel minden óra egészkor, sporthírekkel fél 9-kor, fél 2-kor és fél 6-kor jelentkezünk. Délelőtt 11 óra után pár perccel Paládi Zoltán és Sárosi Péter várja önöket a heti gazdasággal, amelynek témája a környezetvédelem, illetve a TECT 99 lesz. 18 órakor pedig jön a rádiónk slágerlistája, a Top 40. A második részt is Hegyvári Beatrix és Paládi Zoltán szerkeszti. Tartsanak velünk, hogyha van kedvük és idejük. További kellemes tévézést, rádiózást kívánok. Feri, köszönjük szépen a jelentkezést, és természetesen mi is jó munkát kívánunk nektek, illetve neked is. És most kérem, nézzék meg sport összefoglalónkat.